Ahojte, to je Daisy Kinga a dneska vám ukážem, jak odsedlať koňa, ale iba sedlo, takže sa kúkajte. Takže sedlo. Neskôr dolízne hrušečník. Annyira fáradt nem vagyok, inkább a meleget éreztem. Sokkában szerkizatotnél. Főleg most, ha visszakerülünk oda, akkor szerintem árnyékot. Potom dáme dolízne. Hol van? Összegyom átad a videát. Ja sa s vami lúčim a ahoj.